A mai videóban megkíséreljük végrehajtani a lehetetlent, ugyanis feljutunk a világűrbe egy teljesen saját munkáltal épített rakétával. Meg az első hallása talán kicsit őrültségnek hangozhat. It is. Ami viszont biztos, ez a projekt a legidő- és energiaigényesebb dolog volt, amiben eddig életem során belekezdtem. Szóval nézzük is meg, hogyan sikerült mindezt megvalósítani. Csökken a nyomás a kapszulában. Mindaz, amit már látni fognak, 100%-ban igaz, valódi és kibaszottul elképesztő. 50 fő. Napok óta ezt várjuk. Imádjuk. Nagyon éreztük, hogy jöjjünk. Erre készül egy éve, és amit itt mond, az úgy jó és igaz. Egész Európának utat mutat, csak Így követni van. kellene. Mindig azt fog meg, az a profétai, erre született tehetség, hogy előre vetíti, hogy körülbelül mi következik, és azt éljük meg. A Cegléden nemrégiben felépített rakétakilövő állomásról talán csak az nem hallott, aki egy kő alatt élte le az egész életét. Hogy hogyan került ide az rejtély, de sokak szerint ez is a kaszkadőrhöz köthető. De ki is ez a személy? A kaszkadőr neve sokaknak ismerősen csenghet, hisz az köztudott, hogy mára már ő lett Cegléd város legnevezetesebb turista látványossága. Az utóbbi időben azonban inkább a botrányaitól volt hangos a világ sajtó és a média, és már a visszavonulását is bejelentette. Riportunkban ezt az ellentmondásos személyiséget fogjuk körbejárni, megszólaltatjuk a történet résztvevőit és magát, a kaszkadőrt is. A kaszkadőr nem meglepő módon kaszkadőr mutatványaival vált világszinten ismerté. Ám mutatványai mindig tragédiával végződtek. Döntötte el a környéket 10 ember halálát és óriási ökológiai Milliói élnek jogfosztottságban. Ezekről a mutatványokról készült felvételeket a Kaszkadőr sorozat mutatta be, ám ezek már nem találtak meg a világhálón. Stábunknak is kétes eszközökhöz kellett nyúlnia, hogy ezeket a felvételeket önök láthassák. Állítása szerint életét azóta a művészeteknek szentelte, amit jól mutat, hogy stábunk többszöri kérésére is visszautasította, hogy színes felvétel készüljön róla. I get high and I get low. Oh, but that's the way these things go. I saw my face in the mirror, Lord, I know I've changed, though I love. Visszavonulása után teljesen megváltozott. Mikor legutóbb beszéltem vele, eléggé szét volt esve. Sose volt normális egyébként. Itt született meg maga a Kaszkadőr sorozat, és ennek az ötlete is. Itt a saját dolgok vannak, korábbi erekjék, ez itt én vagyok még, itt még idősebb voltam. Már a közös munkán kezdetén tudtam, hogy hasonlóan látjuk a világot. Rólam elmondható, hogy az egyetlen ember, akire felnézek, az én vagyok. Ebben hasonlítunk. És miért kezdte el ezt az egészet? Miért csinálta? 287 milliárd év akkor kezdtem ezt az egészet, és egy jó 100 000 évig egy forintom nem volt. Azóta meg még kevesebb. De hát sosem mondták, hogy könnyű lesz. Azt hiszem, az embernek követnie kell az álmait. A Kaszkadőr sorozat után rövid szünetet tartott, ám botrányai miatt a napokban ismét visszakerült a nyilvánosságba. Talán emiatt is döntött a visszavonulás mellett, ahogy az kameránknak is hosszasan fejtegette, elege lett és nyugalomra vágyott. Elegem lett, nyugalomra vágytam. Egy ponton még a Netflix-el is tárgyaltunk, hogy az egész franchise felvásárolják. Egész sokáig el is jutott a projekt, aztán a castingnál a producerek elálltak az ötlettől. Ó, ez fehér. Nem említette, hogy fehér. A korábbi epizódokban
epizódokban számtalanszor került életveszélyes helyzetekbe, és mégis megúszta sérülések nélkül. Ez hogyan lehetséges? Egy esetben az is felmerül, hogy talán klónokat látunk. Ugye ez csak a tapasztalat és a rutin műve. Talán mindenki tud ebből asszociálni. Az egyik legnépszerűbb rész volt, amikor egykori mesteremmel darts mutatványokat hajtottunk végre. Ez talán még a mai napig megy, most nem akarok itt nagyzolni, de egy-két trükköt azért még szerintem tudok. Berosdásodik az ember egy idő után. Na mindegy. Baszki. A nagy visszatérésről szóló pletykákat maga a kaszkadőr erősítette meg kameránknak, de több információval nem szolgált. Ez egy nagyobb projekt része lesz, egyfajta utolsó nagy dobás. Továbbra is rejtély tehát a rakétakilövő állomás pontos célja, valamint arról sincs információnk, hogy pontosan hogyan finanszírozta mindezt a kaszkadőr. Az állomás megépítéséhez kötődő minden adatot ugyanis titkosítottak, hogy hány évre, azt 15 évre titkosították. Most, hogy kijelenthetjük, hogy visszatér, mennyi esélyt lát arra, hogy ez egy új kezdet lesz, és esetleg folytatja a munkáját kaszkadőrként? Semmekkorát. Akkor ez lesz a grandiózus finálé? Úgy is mondhatjuk, hogy ez a féle végjáték lesz. Eléggé korán van, nem szoktam általában ilyen hamar fölkelni. Most a projekt miatt mindenki egy kicsit hamarabb kell, hogy elkezdje a napot. Ugye elkezdtük magát a rakétát is felépíteni, és ezt a szobát itt berendezni, ami egyébként az irányító központ lesz. A terv tehát a következő. Építeni egy olyan eszközt, ami eljuttat minket a világűr határáig, a 100 km magasan található Kármán vonalig, amit, ahogy azt ki lehetett találni, egy magyar fizikusról neveztek el. Ezen jelenleg is dolgozik a mérnökünk, és egy prototípusunk már van is. Ami viszont sokakban felmerülhet, hogy mégis hogy hajtottuk mindezt végre? Honnan volt erre pénzünk? Ez egy nagyon érdekes sztori, ugyanis nemrégiben ez az ötletünkkel megkeressük a Coca-Colát, és legnagyobb meglepetésünkre azt mondták, hogy fúzzunk innen a picsába. Úgyhogy ezt máshogy kellett megoldanunk, de erről majd később. A prototípus első tesztrepülésére holnap kerül sor, és ha sikerre jár, akkor egyel közelebb kerülünk ahhoz, hogy bebizonyítsuk. A tudomány igenis egyszerű. Több hónapnyi munka ment a kukába egyetlen pillanat alatt. Fogyott a pénzünk és az időnk is, emiatt pedig úgy döntöttünk, hogy a kiképzést megkezdjük még egy újabb prototípus elkészülése előtt. A mérnökünk tehát gőzerővel dolgozni kezdett, amíg mi ütemterv szerint haladtunk tovább, remélve, hogy ez a mentalitás nyerő lesz, és nem csak egy rakás. Vagyunk, körülbelül egy 15 napja. Gyorsan fogy a vízkészlet, ugyanis a hőség az elképesztő. Satszolni tudnék, de
Hát a víz gyakorlatilag az felforr a belemben. Lassan azt is meg kell fontolni, hogy elkezdjünk vadászni, úgyhogy nem nagyon van veszegetni való idő. A leendő asztronautáknak kiképzésük részeként el kell végezniük egy túlélő tréninget is, amelyet én is bevállaltam arra az esetre, ha valami miatt a kapszula nem tervezett helyen landolna. A próba során tehát egy több napos elméleti felkészítés tapasztalatait felhasználva kell túléljek egy külön erre a célra felépített sivatagban, majd eljutni a most még üresen álló kilövő állomásig. Ez mi lehet itt? Ez micsoda? Ezt vegyétek, mi ez? Hihetetlen, ez egy táska tele ellátmánnyal. Ez nagyon ritka a sivatagban. Nagyon szerencsésnek érzem magam, hogy ezt most itt megtaláltuk. Szerintem menjünk is tovább. A vizet azt ne adjuk itt, mert nagyon kicsi az eső, hogy ilyet találjunk, úgyhogy menjünk tovább. Még elmondható a területről, hogy itt nem túl nagy a vadállomány, és ez azért nagyban hatással van a vadászatra. Én pedig kifogyok lassan az élelemből, úgyhogy ezzel lassan érdemes lenne valamit kezdeni. Mindenesetre elmondható, hogy azért itt látható néhány lábnyom, néhány talán kutya, itt ugye az én lábnyomom is látható, viszont egy másik, amit hosszan elhúzódik. Ez nagyon jellegzetes, egy különleges faj, az úgynevezett Toyota Corolla, amit látszik egyébként, hogy elég frissnek tűnik, szóval valószínűleg a közelben van. Errefele egyébként ezek gyakoriak, megnézzük. Tovább megyünk, látni látott, mintha fák lennének, egészen úgy néz ki. Most oda fogunk bemenni, ott valami tábort verünk esetleg, és hát reméljük lassan, hogy odaérünk. Gyönyörű szép ez, mint egy festmény. Elképesztő, hogy ez mind 7 nap alatt került ide. Ezerére. Többiek még perzselő pusztákon vannak. Kicsit előre jöttem, úgyhogy itt még valamit rendbe kéne rakni. Ez lesz az új főhadiszállás. Igazság szerint ez az én régi szobám, de magamat is vele nem hiszem, hogy nagy rendetlenséget hagytam, de meglátjuk. Azt a kurva. Ez a szoba alapvetően szimulátornak adna helyet. Meg hát itt lenne a második irányítóközpont, innen nézem majd én is a felszállást. Pedig még hátra van egy smás. Eszetlenül nagy a mocsok. Ezt rendbe kéne szedni, mire a többiek visszaérnek. Hogy szopó. Itt vagyunk most. Ötletem sincs, hol vagyunk. Kurva sok a bogár, de hogy egy olyan... Isten fasza. Mármint, hogy kicsit fogynak a tartalékok. Szerintem egy 30 éves kifogy, úgyhogy egyébként nincsen nagyon sok időnk. Legalább még egy 2 nap, mire elérjük a kilövő állomást. Az nem, az valami teljesen más. Találtunk itt egy kis oázist. Hihetetlenül nagy szerencsénk volt, ez egyáltalán nem gyakori. Elképesztő durva ez a természet gyakorlatilag. Maga a pokol, de hát nem, sosem mondták, hogy könnyű lesz. Nem azért csináljuk, mutasd ide, nem is azért csináljuk, mert könnyű, hanem azért, mert muszáj. Nehéz szavakba önteni azt, amit ilyenkor érez az ember. Sikerült, visszaértünk a kilövő állomás pozíciójához. Elképesztően megterhelő volt. Nagyjából 30 napot voltam kint a szabadban, összesen azzal az ellátmánnyal, ami a kapszulában volt található. Minden más magamnak kellett megtermelnem. Ültettem bokrokat, bányásznom kellett.
mikrogazdaságokat hoztam létre, egy új országot és 15 különböző pénznemet. Nagyon bonyolult dolgok jöttek létre, azt hiszem, hogy mind nagyon sokat tanultunk, ezt elmondhatjuk. Ha minden jól megy, ezen a területen már akár heteken belül egy rakéta fog állni, arra várva, hogy kilőjön a világűrbe. Reméljük, hogy a mérnökcsapat is dolgozott, reméljük, hogy hamarosan itt állhat a rakéta, most pedig lehet ünnepelni, és azt hiszem, hogy iszok egy kortyot. Sosem hittem a sorsban, végzetben, lóban. De a projekt kezdete óta most először éreztem azt, hogy jól mennek a dolgok. És hogy ezt később a főmérnökünktől megtudtuk, nem a miénk volt az egyetlen sikersztori. És ott álltam, hátamat a falnak vetve. Nem volt kiút. A kiégés borotva élén táncoltam. Elvesztettem ugyan az eszemet, de megterveztem ezt. Na, hogy állnak a cő? Akkor majd visszajövök. I know the air I'm breathing, it's no good for my lungs. I do this every season. I hate when so. És ezennel megérkeztem én is erre a helyre. Hát nem azt mondom, hogy valaki egy kicsit nagy mocskot hagyott, de igazából elfogadható. Igazából a program az nagy rész az lesz, hogy szimulátor, edzés, gyakorlás, lényegében a felszállás napjáig. Ennyi van már csak hátra. Nagyon közel vagyunk, szinte érzem a sikerízét a számban, úgyhogy szerintem lássunk munkához. Already, and I'm so sorry, but I'm not able to slow down now. And I'm so sorry, but I'm not able to slow down now. And I'm so sorry, but I'm not able to slow down now. Ez maga a program. Ez már igazság szerint egy komolyabb dolog, ezt nem csak a profibaknak ajánlják. Ez igazából az, amit a NASA is standardként alkalmaz. Itt a teljes küldetést eljátszuk többször, folyamatosan figyelünk a hibákra. Mostanra már egészen jól be lett gyakorolva a dolog, szóval relatíve gördülékenyen megy, hogy egészen magabiztosan azt tudom mondani, hogy szerintem nem lesz probléma már élőben sem. Szimulátorban is egészen ritkán fordul csak elő egy-két kisebb-nagyobb zavar. Ezt inkább haladóknak ajánlják. Hát igen, nyilván ez az eddigi legkomolyabb projektünk, szóval azért igyekeztünk mindent bedobni. Ami viszont sokakban felmerülhet, hogy mégis hogy hajtottuk mindezt végre? Honnan volt erre pénzünk? Aha. Well. Kezdjük az alaptényel. A világűr drága. Rohadt drága. Olyan drága, hogy a SpaceX kifejezetten olcsónak számító Falcon 9-es rakétájának is nagyjából $60 millió az ára indításonként. Szóval nem kis összeget kellett összeszednünk. Hosszas keresgélés után viszont azt hiszem megtaláltuk a talán legmegfelelőbb személyt a feladatra. Még azt mondom, pénz nem egyenlő vagyonnal, munka nem egyenlő hivatással, iskola nem egyenlő oktatással.
Ez gyakorlatilag ez tudományos tény. 5-ös tanulókból lesznek a beosztottak, 4-esek azok talán esetleg menedzserek, 3-asok felsővezetők, 2-esek azok gyakorlatilag Mr. CEO. Tény. Ez tény. Olyan szintű tény, hogy nem is kell bizonyítani. Számomra sosem a pénzről szólt a dolog, hanem a pénzről. Ha valaki nem tud ma Magyarországon havi 5 millió forintot megkeresni, az szégyelje magát. Én is választottam volna könnyebb utat, hogy elmegyek szívsebésznek, de rám nagyobb feladat várt. Ha csak egy dolgot jegyeznek meg mindabból, amit ma mondani fogok, az ez legyen. Mindenki pótolható. Igen? Néznek is, bazd meg, majd én rájuk nézek, azt majd lehet nézni. Behoszi az én időmet. Azt hiszi, hogy én ezzel itt most... Igen, most komolyan? Már? Jó van. Apátok faszát mindegyiknek akkor. Viszont, ha te is abba az 1%-ba tartozol, akik irányítanák a saját életüket, nos, emelem kalapom. És ha már itt vagyunk, akkor ezt is megmutatnám nektek. Akartunk a küldetésnek egy plusz értelmet, egy plusz célt adni, mert azon kívül, hogy eszetlen nagy királyok legyünk, és azt láttuk ki, hogy a fő csapatunkból, és én, a mester és a mérnökünk, mindenki kiválaszt egy tárgyat, ami számára fontos, ami valami plusz jelentéssel bír a számára. És ezt egy külön kis rekeszbe bele fogjuk rakni az űrkapszulába, és amikor fönt vagyunk, ez a rekesz ki fog nyílni, és ott már csak egy ilyen hálószerű anyag fogja elválasztani ezeket a tárgyakat a világűrtől, vagyis lényegében szó szerint meg fogják tapasztalni a világűrt. Ez nem egy olyan dolog, aminek nagyon sok valódi értéke van, ez csak egy ilyen kis plusz, amit kitaláltunk. És hát itt vannak az említett tárgyak. Ez például a mérnöké, ami őszinte leszek, nem is pontosan tudom, hogy mi, de a többit azt meg szerintem ki lehet találni. Itt vagyunk Cegléden, a nemrégiben épült űrkikötőben. Megpróbáltunk eljutni a kaszkadőrhöz személyesen. Snowdent könnyebb volt előkeríteni, mint a kaszkadőrhöz eljutni. Na, hát eljött ez a nap is. Szimulátorozgatok, holnap pedig élesben. Hát nem kevés munka van e mögött. Tényleg erre tettem fel mindent. Olyan dolgokat is, amiket nem biztos, hogy megérte. Ennyi időt foglalkoztam azzal, hogy nem is jutott eszembe, hogy mi lesz, hogyha esetleg nem jár sikerrel ez a dolog. Hát mindegy. A lényeg az, holnap minden kiderül, minden fasza lesz, és meg fogjuk csinálni. Meg fogjuk csinálni. Nem azért, mert könnyű, hanem azért, mert hajtóművek, pipa, redundáns rendszerek, pipa, emberi mulasztás, pipa. Most, hogy itt vagyunk, megköszönöm a munkát mindenkinek, olyan főbefektetőnknek, akinek köszönhetjük, hogy mindezt teljes mértékben megkötések és kompromisszumok nélkül hajtottuk végre. Ugyanez a legkevesebb.
Na most mi a fasz van? Valami nem teljesen oké. Valami levált a kapszula tetejéről. A kapszula jelentkezik. Azt hiszem sikerült. But for us, it's different. Consider again that dot. That's here. That's home. That's us. On it, everyone you love, everyone you know, everyone you ever heard of, every human being who ever was, lived out their lives. The aggregate of our joy and suffering, thousands of confident religions, ideologies, and economic doctrines, every hunter and forager, every hero and coward, every creator and destroyer of civilization, every king and peasant, every young couple in love, every mother and father, hopeful child, inventor and explorer, every teacher of morals, every corrupt politician, every superstar, every supreme leader, every saint and sinner in the history of our species lived there, on the mote of dust, suspended in a sunbeam. Fordulás retrográd irányba. Megkezdtek a süllyedés, hamarosan belépsz az atmoszférába. Itt minden okénak tűnik. Szerintem gyorsan futtassunk le egy ellenőrzést. Van itt egy rendszerhiba. Ez fejtsd már ki. Hát nem működik az ejtőernyő kioldója. Most én ezzel most mit csináljak? Azt hittem, hogy a főmérnök erre valamit mondjál már. Valaki felvelgesíteni, mi a fasz van? Belépés az atmoszférába. Megpróbáltam, hogy nem fog kioldani az ejtőernyő. És amikor minden kézben tartom, megpróbáljuk megoldani. Figyeljetek, nem kell. Van egy tervem. Azt hiszem, ki fogok ugrani a kapszulából. Még egyszer? És egy bukfencel előre levezetem az esést, és így örökre beírom magam a történelemkönyvekbe. Hát az jó. Leválasztom az ajtót. Na jó, most ki fogok ugrani. Megköszönöm mindenkinek, aki idáig eljutott a videóban. Ha tetszett nektek, akkor dobjatok egy lájkot és iratkozzatok fel. Ez meg témolyodott. Az oxigén élményt lehet. Fogja bárki a jelet? Nem érem el, és az első rádiósan. Valami bejött. Van koordináta. A leszállási zónahoz tartnak. Szerintem én elindulok oda. Rakéta rendben van. Baszki, hol vannak? Valami koordinátát tudtak adni?
Itt végeztünk. Ciao, én vagyok. Fél tudunk találkozni? Jó, ott leszek. Akkor ennyi? Hát, talán van még ebben néhány kör. Meg különben is. A mester utolsó kívánsága. Akkor még találkozunk. Azt hiszem, igen. Ja, szökés van. Te láttam az üzenetet, de mire ideértem, már csak az üres tartály volt itt. Na, nem lehet messze. Valahol még az épület környékén kell, hogy legyen. Nem, a többiek nem tudnak róla. Jó, újra töltöm a tartályt, aztán megyek föl. Többit majd megbeszéljük. Meg fogjuk találni.